Sziasztok! A közelmúltban jelentek meg a Wattcycle kínálatában a 48, illetve 51,2 voltos, kifejezetten napelemrendszerekhez fejlesztett akkumulátorok. Többféle méret és verzió kapható most már náluk, ezek közül az egyik lesz a mai videónknak az alanya. Ez az 51,2 voltos 100 Ah-órás fémházas rekbe szerelhető akku, ami némi extrával is el lett látva, ugyanis például színes érintőkijelzője van, és Bluetooth applikációból is kezelhető, meg vezetékes BMS kommunikációt is tud az inverter felé. Ebben a videóban megnézzük, hogy mit tud és milyen minőségű. Tartsatok velem! Ez egy kifejezetten rekbe szerelhető akku, ami azt jelenti, hogy így fektetve egy fémváz szerkezetbe szokás az ilyeneket beépíteni, de én egy olyan, tesztkörnyezetet készítettem, amihez így állítva lehet ide helyezni, és mielőtt aggódnál, hogy ettől esetleg baja lesz, hát nem, ugyanis a használati útmutatójában is benne van, hogy bármilyen pozícióban, akár így állítva is beépíthető, illetve használható. Azt ugyan írja a használati útmutató, hogyha mobil módon, tehát például egy lakójárműben akarod használni, és ott rázkódásoknak is ki van téve használat közben, akkor azért mindenképpen az aljára fektetve érdemes használni, de egyéb esetben bármilyen pozícióban is használható. Mindenek előtt most akkor nézzünk egy kapacitástesztet. Készítettem egy tesztrendszert, erről van egy korábbi videó, keres rá. A lényeg egy 6000 wattos Vevor hibrid inverter, a szükséges kapcsolók és 2 dugaszoló ajzat. Fogyasztóként egy vízdesztillálót, erről is van külön videóm, és egy olajradiátort használtam. Az akku és az inverter közé beiktattam egy mérőműszert, amivel az akkuból kijövő teljes áramot, teljesítményt és kapacitást is mérni lehet. A kimenő áramot az akku saját kijelzője is mutatja, és a Wattcycle applikációban is nyomon követhető a töltöttségi szinttel együtt. Így hagytam néhány órát működni a dolgokat. Deve essere un'enorme dissonanza cognitiva, per lui il fatto che presto cadrà il velo e che veri, autentici dati vedranno la luce. Il teaser in vantaggio del 20% e non so cos'altro ci fosse. Ora non capiamo cosa sia successo a molti dei nostri compatrioti che hanno così colorato di verde questa mappa su Facebook. Az akku 10%-ig volt hajlandó merülni, és addig 87,5 Ah jött ki belőle. Hogy itt miért állt meg, arra nem jöttem rá. Lehet, hogy az inverterben van egy merítési korlát, de az is elképzelhető, hogy az akku BMS-e nem hagyja teljesen lemeríteni magát. Minden esetre ez azt jelenti, hogy ha 0%-ig merült volna, úgy 97,5 Ah jött volna ki belőle. Ez ugyan 2,5%-kal elmarad a ráírt 100-hoz képest, de ez szerintem teljesen elfogadható érték. És közben elkészült 3,5 liter desztillált víz is, már egy ideje ezt iszom, mert a csapvízben található gyógyszer és egyéb vegyi anyag maradványokat nem akarom elfogyasztani. A 10%-ról 100%-ra feltöltés során 90,8 Ah ment bele, szóval lehet, hogy mégiscsak megvan a 100 Ah az akkuban teljes töltöttségnél. Később belenézünk majd a belsejébe is, de először nézzük meg, hogy kívülről mit mutat nekünk a dolog. Egy teljesen jó minőségű, nagyon masszív fém dobozba van az egész, annak a teteje levehető, ezt majd mutatni fogom, és egyébként olyan, hogy 2 a negatív és a pozitív oldalon is 2 portja van, azért, mert hogy ebből jó párat
rendszerbe is lehet ilyen rövid kábelekkel kötni, és akkor tulajdonképpen szinte korlátlan akkukapacitást el lehet vele érni. Ugye ez az 51,2 volt 100 amperóra, ez ugye valamivel több mint 5 kWh jelent. Azért egy darab ilyen egy ház ellátásához szerintem nem elég, de mondjuk 3-4 az már elég lehet. Szóval így kívülről az építési minősége az nagyon bizalomgerjesztő, és ami még nekem kifejezetten tetszik, hogy van rajta a bekapcsoló gomb mellett egy megfelelő méretű 125 amperes kis megszakító, be van építve az akuba. Ez azért jó, mert hát ugye egyrészt ezzel, amikor ez le van kapcsolva, akkor nincsen a kimeneteken áram, tehát hogy amikor szerelni kell a rendszert összeépíteni, vagy bármit kell mahinálni vele, olyankor ezt lekapcsolod, akkor semmiképpen nem lesz áram a kimeneteken, meg azért is jó, mert igazából az inverter és az akku közé mindenképpen kellene egy kis megszakító biztonsági okból is, és hogyha be van építve, akkor ezzel nem kell külön bajlódni. Mutatok is egy bekapcsolást, itt van a bekapcsoló gomb, ez ilyen szépen zölden világít, ez is fém, nagyon jó minőségű kapcsoló, és a kijelző már egyből be is kapcsolódik. Hát ugye ez a másik extrája, ami igazából nekem tetszik, mert jól néz ki, meg látod, érintő képernyő, de szerintem igazából ez, hát hogy úgy mondjam, felesleges, mert igazából ezeket az adatokat, amit innen ki lehet nyerni, ott azokat a telefonos applikációban is meg lehet nézni, de hát lehet, hogy van olyan, akinek szüksége van, hogy magán az akun is legyen kijelző, és akkor ugye ennek a bekapcsolásával lehet áramot adni a portokra. Na nézzük meg egy kicsit közelebbről, hogy mit csinál a kijelző. Itt meg lehet magának ennek az akkuegységnek az adatait is nézni. Ugye itt látszik, hogy jelenleg 53,53 volt a feszültsége. Itt a 16 darab cellából, BYD márkájú cellából áll, itt azoknak a feszültségét meg lehet tekinteni, a legnagyobb és a legkisebb, a hőmérsékleti értékek, amiket most itt a bekapcsolás után mért. Itt azt mutatja, hogy mennyi a balansz áram, tehát a balansz kiegyenlítő áramerősség, ugyanis ez az akku aktív balanszerrel rendelkezik, olyan a BMS-e, és hát ez az akku élettartama szempontjából egy nagy előny, hogy a cellákat aktív módon tudja egymáshoz folyamatosan balanszolni feszültség tekintetében, és így az akku élettartama várhatóan hosszabb lesz, és akkor itt mutatja azt is, hogy a töltés és a merítés is be van kapcsolva. Ezt itt nem lehet kapcsolni, de valahol biztos, megmutatja, hogy 100% a töltöttség, és akkor nézzük tovább. Itt külön a 16 cellának a pillanatnyi feszültségét is meg lehet tekinteni. Látszik, hogy nagyon-nagyon kicsi közöttük a különbség. Hát nyilván új akkuról beszélünk, de az aktív balanszszerepben is komoly szerepet játszik, hogy ez a lehető legtovább így is maradjon. Aztán itt van alarm, nem volt semmi probléma itt, hogyha valami hiba jelenség történik, akkor itt elmenti. Van ilyen táblázatos, vagy hát mi ez, grafikonos megjelenítési mód, a fogyasztás, töltést, meg egyebeket tudja mutatni a bekapcsolás után grafikonos formában is, hogyha valaki erre izgul, és akkor itt lehet a különböző beállításokat eszközölni. Ugye ez az inverter, amire most rá van kötve ez a Vevoros inverter, ez az RS485 porton keresztül tud kommunikálni. Most nézzünk egy terheléses tesztet. Ebbe az akkuba egy 100 amperes BMS van, ami azt jelenti, hogy nagyjából 5000 wattos teljesítményt tud egyszerre kiadni. Most bekapcsolom a kimenetet, bekapcsolom az invertert.
ez egyből be is indul, és akkor hoztam egy ilyen kis sárga hősugárzót, ez elvileg 2000 watt, meg egy ilyen olajradiátort, ez meg azt hiszem 2600 maximumon, tehát összesen egy olyan 4600 wattot fogunk tudni kivenni belőle. Azért két dugaszolóajzatot csináltam erre a teszt setupra, mert azok külön-külön kis megszakítóval vannak bekötve, mindegyik 16 amperes, és akkor így összesen meg tudjuk oldani a két készüléket másik kis megszakítóba dugva, hogy ezt a teljesítményt kiszedjük belőle. Ez egy 6000 wattos maximális teljesítmény tudó inverter, tehát elvileg neki sem fog ez problémát okozni. Na, meghoztam még egy ilyen elosztót, meg egy hajszárítót, hogy akkor tényleg ki tudjuk próbálni, hogy mit bír. Aha, na ugye, 92 amper, hoppá, 111 amper. Nem kapcsolt le, attól se, mindjárt megmutatom. Most ez 90, hát ott 90 amper, a hajszárítót felnyomom magas fokozatra, 111-112 amper. Ezt is bírja simán. Itt az inverteren is látszik, hogy 5,3 kW. Úgyhogy na, igazából a 100 ampernél többet is hagy magából kivenni. Úgyhogy én ezt a tesztet sikeresnek ítélem, az ígért 100 amper fölött is hagyja magát terhelni. Nem tudom, hogy meddig hagyná, általában úgy vannak az ilyen BMS-ek megcsinálva, hogy valamivel, mondjuk egy 10%-kal hagyják magukat tartósan is a névleges áramerősség fölött terhelni, de annál sokkal többel hosszú távon már nem. Nem véletlenül, azért az akkucelláknak sem előnyös a túlterhelés, de látod, simán bírja. Na, itt van, kiszereltem a kicsikét a rendszerből. Egyrészt, hogy meg tudjam mutatni, hogy mi van a belsejébe. Összesen 11 darab csavar tartja itt körbe a fedelét. Nagyon könnyű leszedni és belenézni, de előbb, ha már itt be van kapcsolva, megmutatom a már eddig is emlegetett telefonos applikációt. Ez igazából a Wattcycle saját applikációja, és az összes Bluetooth-os akkujuk tud hozzá csatlakozni. Nálunk is úgy van, hogy egyszerre ugyanebből az appból tudom kezelni a lakókocsiban lévő 314 amperórás 12 voltost is, meg ezt is, meg akárhány Wattcycle akkud van, az meg tud jelenni az applikációba, és akkor ott simán választhatsz, hogy melyiket akarod éppen kezelni. És egyébként így fölülről így néz ki az akku, ugye ez volt befelé beszerelve a tesztrendszerbe, ezért ez nem látszott, de amúgy ilyen ez festett a tetején. Ez a minta tök jól néz ki. Mondjuk szerintem amúgy lényegtelen, hogy egy akku milyen mintájú, de azért ez jól néz ki. Na és itt van az alkalmazás, ez az alapképernyő, ugye kiválasztottam a 48 voltos 100 amperórás REC akut, látjuk, hogy jelenleg 94% a töltöttség, 53,33 volt a feszültség, kimenő áram és teljesítmény nincs, itt lehet külön kibekapcsolni a tölthetőséget és a meríthetőséget, és akkor itt pedig még mutatja az akkunak a belső hőmérsékletét is, az alapképernyőn ennyit lehet megtekinteni, és akkor itt a beállításokban pedig még sokkal több mindenbe bele lehet menni, ez már a haladóknak való. Itt a maximális töltőáramtól kezdve egy csomó mindent be lehet állítani, de igazából ez gyárilag elég jól van beállítva, olyan módon, hogy semmiképpen ne legyen baja tőle az akkunak. Minden esetre itt ezeket a paramétereket külön beállíthatjuk, sőt, még van ez a paralel mód, hogyha párhuzamosan akarunk kötni több ilyen akut, akkor azt is meg lehet mondani a BMS-nek, hogy az szerint működjön, és hát tulajdonképpen valójában ennyi a
Ja, meg még annyit lehet, hogy itt az összes cellának a feszültségét itt is mutatja, és így ellenőrizhetjük, hogy megfelelő állapotban van-e az akunk. Áttekinthető, jól működő alkalmazás. E cose del genere. Così che ci girano attorno. C'è qualcuno seduto qui in questo studio che non sia stato penalizzato da Facebook. Most természetesen ki van kapcsolva, meg itt az elején a kis megszakító is ki van kapcsolva. Az itt látható, hogy ilyen lapos, szigetelt vezetőkkel van bekötve a kis megszakító. Ez tök jó szerintem, mert ez aztán masszív, ilyen 2 mm vastag, meg itt belül is a BMS felé menő összekötő is ilyen lapos fémlemez, és itt be van szigetelve, ráadásul megfelelő színnel jelölt szigeteléssel. Igazából a kábelezés az rendezett, jól néz ki, és itt van a cellák fölött pedig egy ilyen műanyag védőlemez is van még. Ezt is 4 kis csavar tartja. Gyorsan bekukkantunk alá. Arra azért érdemes ügyelni, hogy ne potyogtass bele semmit az akku belsejében. Na, itt vannak a cellák. Hát így sok minden nem látszik. Az például tök jó, hogy itt is jelölve vannak a polaritások, egy ilyen kis fehér matricán. Természetesen úgy van ráhegesztve ez a alumínium összekötő lapok, úgy vannak ráhegesztve a celláknak a pólusaira, ahogy mondtam már, a gyártó azt állítja, hogy ezek BYD, tehát neves gyártónak a cellái, szépen ilyen üvegszálas lemezzel körbevéve, és az is látszik, hogy itt az akku külső fala és a cellák között be van hegesztve egy ilyen acél távtartó, azt majd mindjárt így oldalról megmutatom, hogy teljesen össze legyenek szorítva a cellák, hogy ne tudjanak puposodni, és véletlenül sem elmozdulni. Mindegyik ilyen összekötő lemezen van egy ilyen BMS vezeték, itt van egy hőmérő, érzékelő, meg itt is, tehát több helyen is érzékeli, méri a hőmérsékletet belül, és akkor ugye itt van a BMS, azért ez egy elég komoly, nagyméretű cucc, nyilván mivel sokat is tud, meg nagy áramot kell tudnia kezelni, minden teljesen szépen van itt elvezetve, nézd meg, mindenhol 5 centénként ilyen kis gyors kötözőkkel rögzítve, nem tudnak elmozdulni a dolgok. Itt is rendben vannak. Itt van a kapcsoló, itt van szépen bekötve maga a kijelző. Nos, erről az akkuról ebben a videóban én ennyit tudtam nektek megmutatni és elmondani. Az látható, hogy egy teljesen jó minőségben összerakott dologról van szó, szépen van megcsinálva a jó minőségű komponensekből, és ráadásul ez egy ilyen, hát attól függ, hogy milyen akciót fogsz ki, egy mindenképpen 1000 euró alatti áron megkapható akku, annyiért szerintem teljesen rendben van. Most egyébként a videó készítésekor 2026. június végén valami különleges akciójuk is lesz, érdemes megnézni a honlapjukat, egyébként is ott meg lehet venni, a linkjét berakom a videó leírásába, ott ez is, meg az összes többi Wattcycle cucc megvehető, európai raktárból, vám meg szállítási költség meg minden mentesen. Úgyhogy na, remélem, hogy hasznos volt ez a videó is a számodra, hogyha igen, akkor kérek egy lájkot, iratkozz fel már csak azért is, mert most hamarosan megyek Münchenbe az Intersolar nemzetközi akus és napelemes szakkiállításra, úgyhogy ebben az akus és napelemes témában ott egy csomó újdonságról fogok tudni videókat készíteni, arról sem maradsz le, hogyha feliratkozol, megnyomsz egy csekgettyűt,
Úgyhogy találkozunk legközelebb. Sziasztok! Ora non capiamo cosa sia successo a molti dei nostri compatrioti che hanno così colorato di verde questa mappa su Facebook.